Na Hari, az életnek az egyik szépsége és rondasága az eszméletlenül nagy kiszámíthatatlansága. Ha belegondolunk, akkor szinte semmi sem 110%-ig biztos, ám ez alól is vannak persze kivételek, mint például, hogyha nem kötöd be magadat egyszer, akkor meg fognak jelenni a rendőrök, egy európai szervezete nem képes amerikai sörök fogyasztására, illetve hogy Magyarország nem része se kelet, se nyugat, vagy Közép-Európának, vagy a Balkánoknak, hanem egy saját sorolásban helyezkedik el, amit úgy hívnak, hogy kurva Európa, mert minden egyes hely, ahol rendszeresen használják a kurva szót, mint káromkodást, egymás mellett vannak. Az egyik ilyen abszolút igazság az az, hogy a gyerekek hülyék. Vagyis nemes egyszerűséggel abszolút nulláról kezdenek mindent, és az agyuk csak idővel fejlődik. Vagy semennyire, hogyha az iPad neveli őket a szülő helyett. Nem kell szégyelni, mindenki csinált, gondolt vagy mondott abszolút vegánsággal felérő intelligens dolgokat, például a kokáért kisgyerek énemnek egy megdöbbentő, egetrengető felfedezés volt, hogy a kacaj egy emberi dolog, nem pedig nemzetiségi. Aztán később meg arra, hogy nem csak emberi dolog, mert a szőrösebb rokonok, patkányok, delfinfélék és még a kutyák is képesek nevetni, és ilyenkor nem hasonló hangokról, hanem hogy ezeket a hangokat hasonló indokokból adják ki. Röviden örömtől, meg azért, mert például a patkányoknak csikis a bőre. Mindig tanulunk, és ez része annak, hogy felnősz. Illetve néha jó röhögni azon, hogy a gyerekek. Szóval dehidratációt kerülve csak vágjátok magatokat kégyelembe, és játsszuk el azt, hogy megint 2016 van, azzal, hogy Redditről ingyen contentet lopok az r/kids are fucking stupid, avagy a gyerekek kibaszoltó hülyék nevű subredditről. Egyébként, ha kíváncsiak lennétek állatokkal kapcsolatos témákra, akkor osszátok meg a kommentekben, mert speciál én kölyökként többet néztem a National Geographicot meg a Spektrumot, mint minden mesét vagy animét közvetítő csatornát kombinálva, és tudnék pofázni kevesen megjátszott boldogságot mutatva. Na most az első poszt az nekem pont ismerős, mert szeretett testvérem az úrnak a 2024-es évében gyógypedagógusként dolgozik, és hát tud mesélni érdekes dolgokat, de még az ő különleges neveltetésre szoruló diákjai sem ennyire gázok. A fiúknak van egy új hóbordivat játéka. Fogják a vizes flakonjaikat, az ágyékukhoz nyomják, mintha faszuk lenne, aztán egymásért dörzsölik. Csodálatos. Amikor meg nem tudják az izgalmukat kontrollálni, akkor meg lefröcskölik egymást. Tehát ilyen szarokat kell átélnem. Erre nem tudok mit mondani. Ezt hogy írod meg egyáltalán a szülőnek? Lefogadom, hogy a menő gyerekeknek okos üvegük van. Most meg zárni kell a mosdókat is tanítás közben, mert a fiúk megtöltenek chipses zacskókat pisivel, és egymásnak vágják. Inkább ezt hogyan magyarázod meg a szülőnek? Néha féltem az emberiség jövő, én is. A lányok mosdója is zárva van, mert összekenik a mosdófalait. Mivel? Ez csodálatos. Szinte minden... Ez a poszt hogyan lett egyszerű fiúk fiú módon agyatlankodnakból tényleges mély mentális zavart mutató dolgokba? Jézusom! Nálunk általános iskolában a legnagyobb hóbordivatja a hím és kan nemű osztálytársaimnak az volt, hogy belemarkoltak egymás hátsójába. És igen, nálam is megpróbálta az egyik egyszer, annak ellenére, hogy én nem vettem részt eme megkérdőjelezhető tevékenységben. De utána nem voltak merényletek, mert az illetőből nagyon hamar egy magas sebességgel alacsonyan repülő beazonosított tárgy lett. Szóval volt ez a Hannah Montana epizód, ahol Jackson megjátszotta, hogy elvesztette az emlékeit, szóval a másodikos fejemmel én is meg akartam csinálni, azt mondtam, hogy megcsúsztam és elestem a suli mosdóban, aztán azt mondtam a barátaimnak, hogy nem emlékszem semmire, ők elmondták a tanárnak, aki elküldött a nővérhez, onnan meg elküldtek a kórházba, ahol egy csomó tesztet toltak, amíg én mindvégig csak megjátszottam magam. És ezért nem hiszel vakon a gyerekeknek. Tudom, hogyha tényleg megtörtént, akkor lehet nagy a baj, de ha megtörtént, akkor a gyerek általában sírva jön, vagy 2-3 kérdés után megmondja a filter nélküli igazságot, az olyan részletekkel együtt, hogy hova fröccsent az agyának a 25%-a. Illetve nem tudom miért, de gyerekként mindenkinek van egy késztetése arra, hogy valami baja legyen. Nálunk mindenki amnéziás akart lenni, vagy művégtagokkal élni, vagy implantátummal, most meg a TikTok óta minden gyerek Tourettes, meg ADHD-s akar lenni. How fast can you run? 45 pounds. How fast is that? 45 pounds. A gyerekek nem fogócskázhatnak az iskolában, szóval az enyémek elkezdtek koronavírust játszani. Nem foghatják meg egymást, helyette egymásra köhögnek, hogy meglegyen az új fogó. Figyelj! Nem szabad megérinteni a másikat, szóval ez a legjobb megoldás, mert ha valaki rád köhög, akkor nem érint meg, de érzed a bőrödön, meg hallod is, meg rossz esetben szagolod is,
Legrosszabb esetben, amikor már nagyon benne vagytok a játékban, akkor viszont már nem. Kölyök a 60-as évekből itt, amikor még mindenki dohányzott mindenhol, és az apák általában nem mentek bevásárolni, apa és az aranyos 5 éves kislánya a boltban flangáltak. Ahogyan az apuka cigizett, viccelődésből azt mondta, hogy tartsak ki a kezedet. Apa egy nagy sötét komikus volt. Én összeestem és sírva azt mondtam, hogy ne apu, ne égess meg megint! Hangsúly azon, hogy megint. Nem hívták a gyámot, de apám megtanulta, hogy ugyanolyan gyors felfogású és rossz indulatú voltam, mint ő, ha viccekről volt szó. Szerintem, amikor a gyereked végre kezd utolérni a sötét és morbid humorral, az egyik legjobb és potenciálisan legijesztőbb pillanat egy szülő életében. Ijesztő, ha a gyerek még olyan pici, hogy nem fogja föl, hogy a gyám nagyot harap a rossz időzítésekért, de az gyönyörű, amikor együtt röhögtök a lehető legmorbidabb otromba vicceken, vagy live-leaken. A 6 éves gyermekem figyeli, ahogyan Draynót öntök a mosdójának a lefolyójába. A 6 éves. Mi az? Én. Ez feloldja bármilyen koszis dugította el a lefolyódat. A 6 éves. Cool! Még a csavarhúzót is? Hát jó, azért talán egy csavarhúzó, várjál, mi? Oké, nem tudom miért, de van egy készletésem arra, hogy ezt úgy olvassam föl, mintha egy western film elején lévő monológ lenne. Még mindig emlékszem arra, amikor a 7. osztályban kilettem kísérve a rendőrségre. Miután kiderült, hogy telefonbetyárkodtam a helyi bizniszek számain. Ricky PP néven. És amikor besétáltam, a tiszt, aki éppen anyámmal beszélt, csak annyit mondott. Lám, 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 csak nem Ricky PP az. 6 éves. A sárkányok tüzet finganak? Én. Nem tudom. 6 éves. Azt hittem főiskolára jártál. Na most én nem jártam fősulira, de szerencsére ismerek valakit, aki járt egyetemre. Szóval járjunk utána. No, csá. Hello. Hallod, te jártál egyetemre, nem? Yeah. Akkor kérdeznék valamit. Sure thing, buckaroo. A sárkányok tüzet finganak? What? A sárkányok tüzet finganak? What the how the fuck did that come about? Hát nem jártál egyetemre? Igen, de nem bullshitből jártam egyetemre. Hát de nem az van, hogyha egyetemre jártál, akkor ezt tudod? No. Oké, rendben. Valahányszor elbátortalanodom, és valamit végleg abba akarok hagyni, eszembe jutnak az akkor 3 éves lányom szavai, miután répákkal széthányta a nappalinak a padlóját. Több répára lesz szükségem. Valamiért én is ilyen voltam gyerekként. Kihánytam a belemet, visszamentem zabálni, lebaszottam valahonnan, már másztam is vissza. Nemes egyszerűséggel nem fogadjuk el a vereségeket. Ha vesztek, akkor is nyerek, bazd meg! Ismerős, amikor csak szimpatikus akarsz lenni annyival, hogy annyit mondasz, hogy én is, de még a mondatot se fogtad fel? Oh, what's crazy, son? Yeah. Daddy never did this with his daddy. Yeah, me too. You here with me now? Mielőtt lettek gyerekeim, azt hittem, hogy jó az immunrendszerem, de mint kiderült, csak nagyon jó voltam abban, hogy távol maradjak az olyan emberektől, akik telibe a szemembe tüsszentenek, amikor egy történetet mesélnek. Általában az ember a legvéletlenszerűbbnek hangzó dolgokat vagy egy fétispartiban, vagy akkor tud tapasztalni, hogy gyerekei vannak. Csak akkor történnek olyan dolgok, mint hogy a szemedbe tüsszentenek, vagy a tenyeredbe szarnak, de egyébként amikor valakiből édesanyja lesz, akkor megszűnik minden betegség szinte. Legalábbis én egyszer nem láttam anyámat betegen, szóval gondolom ez csak az univerzum működése. Egy gyerek széttépte a zseppénzét, mert nem volt elégedett az összeggel. Az anyja kijött a szobájából és meglátta ezt. Mit tennél, ha te gyereked viselkedne így? Megtartanám és adnék neki egy darabot minden alkalommal, amikor pénzt kér. Lehet, hogy csak én vagyok egy ilyen megszállott, kontrollmániás idióta, de nemes egyszerűséggel én nem adnék neki pénzt, amíg nem tudja a dolgoknak az értékét. De mondom, szerintem csak én vagyok hülye. Hát amikor nagyon fiatal voltam, akkor kaptam zseppénzt, azt hiszem 4000 forintot összegyűjtöttem 500-asokból persze, és szüleimnél pont nem volt készpénz, ezért elvitték azt a 8500-ast, majd 8500-as helyett beraktak egy 5000-est. Én meg
teljesen kibuktam, mert kevesebb pénz volt a tárcámban. Hát amikor utoljára számoltam 8 pénzem volt, most meg csak egy. Azt, hogy mi van ráírva, az nem számított, egyszerűbb idők voltak. Van egy gyerek az unokaöcsém foci csapatában, aki azt hiszi, hogy egy dinoszaurusz, szóval csak ott van, üvölt és harabdálja a többi gyereket a pályán. Szeretem az unokaöcsémet, de én csak azért vagyok ott, hogy Veloci Ryant nézzem. Az interneten mindenki mesél arról a kölyökről, aki inkább volt dinó, mint sem ember. Persze, én pont nem futottam bele egy ilyen típusú gyerkőcbe, amikor én is az voltam. Mert egyszerűen túlságosan örültem volna annak, ha lett volna kivel paleontológiáról beszélni, illetve nézni, hogy kegyetlen módon megtámad mindenkit. Helyette olyan néztényekkel ragadtam, akik nem is szerették az autókat, de a legnagyobb extázist az okozta nekik, ha a műanyag teljes dobozba tudtak tutulni hangos kipufogókat utánozva. Nagyon szarul. 2 éves gyermekem, aki éppen ebédel. Apu, kávéja forró? Én. Igen, babám, forró. Ne érj hozzá. 2 éves. Én megfújni apunak? És ekkor láttam azt a félelmetes dolgot, ahogyan a 2 éves gyermekem megpróbálta megfújni a frissen főzött kávémat, csak azért, hogy beleköpjön egy félig megevett pipiropogóst. Mire számítottál? A pipiropogós a gyerekek heroinja, a legjobb dolog a világon, körülbelül minél fiatalabb az ember, de attól még a legkeményebb gyerekdrog, még a leghangosabb locsifecsi kölyök is bekábul tőle és csendben marad legalább egy fél órára. Csodálat, hogy egy ilyen komplex, kedves gesztust nem tudod kivitelezni utána? There's burger ready! Daddy, we just want you to scare us. Egy kölyök a fiam osztályában elmagyarázta nekem, hogy biztos abban, hogy a fiamnak 2 anyja van, mert van a csinos anya, meg a másik anya. Nagyon részletesen leírta mindkettőt szavakban, kedves olvasó, mindkettő én vagyok. Na igen, ezt akarja az alterénet, hogy elhidd, valójában egy doppelganger éppen átveszi az életedet, és nem is tudsz róla. Vagy csupán le kéne nyugodni a sminkeddel néha. Jó, tesó, hallod? Mit fogsz csinálni, amikor 35 leszel? Egy pillanat, csak elő kell vennem a jegyzeteimet. Amikor 35 leszek, hozzámegyek Courtneyhoz, és egy színész leszek, vagy énekes, vagy agysebész. 35 gyerekem lesz, és mindegyiknek lesz egy limója. Beverly Hillsben fogok élni, és egy limó, Corvette, Cabrio, Lamborghini, Ferrari és Porsche keveréket fogok vezetni. Courtney és én megveszük a Bermudát, és az esőerdőket, és minden nyáron oda megyünk. Ember, ezt mikor írtad meg, tervezted el? Körülbelül 20 éve, de tudod, azóta már hozzámentem Courtneyhoz, megvan a 35 gyerekből 10, ugye most ünnepeljük, hogy sikeresen meglett az orvosi engedélyem, mint agysebész, az utolsó albumom tarolt, és az utolsó filmben lévő szereplését Golden Globe-ra jelöltek. Illetve már elkezdtem a kampányt, hogy az álom limó, Corvette, Cabrio, Lamborghini, Ferrari, Porsche keveréket tudjam legálisan is vezetni, szóval tartom magam hozzá, tessa! Mindig azt mondtam az embereknek, hogy találkoztam Michael Jacksonnal, de most megtaláltam a képet, és ember, ki a fasz ez? Öcsém, te nem Michael Jacksonba futott, hanem Miklós Jáksóba. Csávó úgy néz ki, mint a hiányzó láncszem, ami összeköti Michael Jackson meg Tommy Wiseau-t. Amit nem utálkozom az illetőn, speciál szerintem én is elhittem volna, hogy ő Jacko, amikor még csak egy számjegyű életkorban voltam, és valószínűleg még jobban visítottam volna, ha megtalálom ezt a képet manapság. A 3 éves gyermekem, a Flonest, anyu különleges orrgyógyszerének hívja, és most a szomszédok azt hiszik, hogy kokainozom. Na ezért is jó nem nyugatinak lenni, mert még akkor is, ha ilyet mond a kölyök, mindenki mindenféle tényleges gyógyszerre fog gondolni, mert ki a faszomnak van pénze itt alkoholon kívül más kemény drogra. Illetve erről eszembe jutott még egy kissé vicces téves dolog, amit nagyon sokáig elhittem. Az a dolog pedig az volt, hogy a vicces doboz a vicces kis csomagokkal a szüleim éjjeli szekrényében a szívgyógyszer, ami gumiból van. Miért hittem ezt? Mert testvérem azt mondta. És ő miért hitte ezt? Mert egyszer megkérdezte kedves édesapánkat, aki őszintén azt mondta, hogy gumióvszer, amit ő gumigyógyszernak értett. És miért hittük, hogy szívgyógyszer? Mert volt a dobozán egy szív. Yummers.
Emlékszem, amikor megkaptam az első kutyámat, akkor 7 voltam, ő meg 1. 7 kutya években. És sírtam, amikor 2 lett, mert azt hittem, hogy egy 14 éves kutya nem akarna velem lógni. A matek működik, csak azt a kalkulációt hagyta ki, hogy a kutyák olyan csanádok, hogy nem diszkriminálnak. Mármint nya, azon kívül néha rohadtul brutálisan képesek szétmarcangolni embereket, ha mindenféle siklik, a kutyák a legaranyosabb kis lelkek, mert ténylegesen feltétel nélkül szeretik a gazdiukat. Embereknél, pontosabban gyerekeknél viszont nem kell 7 év különbség. 2-3 év korkülönbség már azzal jár, hogy a fiatalabbik túl gáz általában. Igen, fiatalabbik gyermek vagyok, és nem fogok vele sosem megbékélni. Egyébként a 7 év kalkuláció kutya éveknél, mint kiderült, nem a legpontosabb, mert ugye egy kutya általában a méretétől függően tovább vagy rövidebb ideig él. Dióhéjban minél nagyobb egy kutya, annál gyorsabban öregszik, illetve az első 2 év természetesen többnek számít a kutyáknál. A kicsi, közepes és nagy kutyáknál az első év 15 kutya év, míg az óriás kutyáknál az első év 12, a második év kicsiktől nagyokig 9 extra év, míg az óriásoknál 10, aztán utána a kistermetűeknél minden utána lévő év az csak 4 kutya év, míg a nagyobb kutyáknál persze több, nem tépem tovább a számít a paragrafus. What are you doing? Reading. Nemrég a leányom megkérdezte, hogy a felnőttek sírnak-e. Leültem mellé, megöleltem, és elmagyaráztam neki, hogy a felnőttek sírnak, félnek, éreznek szomorúságot, dühöt, meg mindent, amit ő érez, és teljesen normális, ha érzi ezeket a dolgokat. Utána meg megkérdezte, hogy a felnőttek pisilnek-e. Hát, na, tudni kell azt is, hogy fizikailag ugyanúgy megvannak-e ugyanazok a szükségletek, melyek rohadtul képesek szituációkat elrontani. És ez lehetséges, hogy egy jó emlékeztető arra, hogy lefekvés meg hosszú utak előtt érdemes elmenni a mosdóba, nem pedig megállásra kényszeríteni a kedves sofőrt, hogy valahogyan meg tudjon állni az autópályán. Egy kisgyerek odajött a fagyiskocsimhoz, egy 5 dollárossal az egyik kezébe, és egy menő falevéllel a másikban. Egy bombpap jégkrémet kért, én meg azt mondtam, hogy rendben, egy falevél lesz. Ő meg azt mondta, hogy nem, és odaadta az 5 dollárost. Hát nem lehet őket átverni. Az 5 dollárosok valamiért mindig kicsiráznak és megjelennek anyu pénztárcájában, míg egy menő falevél az egy ritka természeti kincs. Igaz, valószínűleg csak egy napig lesz menő, utána csak egy száraz, miért gondoltam ezt a levelet menő lesz, de akkor is, aznap, abban a pillanatban azok a falevelek, amik menők, azok nagyon menők, és ritkák, és menők! Utálok gyerekekkel képzelbeli játékokat játszani, meglövöd őket egy lézerrel, és erre valami olyasmit mondanak, hogy valójában visszamentem az időben, szóval nem ér. Mi a faszról beszélsz? Csak lazán kiszabtál egy lyukat a téridő kontinuumba? Ez a rohadtul felelőtlen haver. Csak te vagy szar. Belegondolsz ilyen dolgokba, hogy téridő kontinuumba egy lyuk probléma lehet? Meg abba, hogyha visszamész az időbe, valamit megváltoztatsz, az egy paradoxon? Ha nem mersz, akkor nem nyersz, öcsém! Amikor a fiam Seth kicsi volt, mindig könyörgött a bátyjának, hogy rakja egy bizonyos párnahúzatba, és lóbálja fel alá. Tudom, teljes őrület. Az egyetlen indok, amiért megosztom, mert már felnőttek, és a gyám nem tudja őket elvinni. Őszintén, teljesen megértem ezt a kedves szülőt, mert valamekkora ökörséget kell engedned a hülye gyerekeknek. Amint van valakinek testvére, minimum 32-szer meg kell a másikat csapni ok nélkül másodpercente, a lehető legfájdalmasabb és szadista játékokat játszani, és mindig tesztelni, hogy mekkora ökörséget lehet kitalálni. Ha a szülő mindig ellene van, akkor meg végképp. Ha csak egy-két dolgot engedsz meg, akkor mindig kitalálnak valami újat, mert a nem ténylegesen nemet fog jelenteni. De ha mindenre azt mondod, hogy nem, akkor csak a hátad mögött fognak valami egetrengetően nagy hülyeséget csinálni, és nem elmondani, a szarul sikerül. Gyerekek elmagyarázzák egy vakembernek, hogy milyenek a színek. Láttad már az áfonya színét? Nem láttam semmit soha. Ez a lényege az egésznek. Na, ezt nem láttam előre. Lehet, hogy a vakpontomban volt. Bár így vaktában referencia nélkül leírni, hogy néz ki egy szín, eléggé kiláthatatlan célnak érződik.
Bár az is lehet, hogy csak nem látom a fától az erdőt, de mondok valami vakmerőt. Amilyen kis szemtelen kölyök voltam, szerintem adtam volna neki egy magvas kiflit, hát ha rá van írva, ő meg ki tudja olvasni. Ha már másban nincsen, akkor lehet, hogy van vak szerencsém. Az előbb elhangzott sicsó viccek csupán pontosan azok voltak viccek, kérjük ne vegyék offenzivitásnak. És az utolsó posztnál miért is ne megosztok egy videót, ami leírja tökéletesen, milyen érzés a fiatalabb testvérnek lenni. Köszönöm szépen, hogy végignézted a videót, a kommentekben nyugodtan dobjatok le hasonló sztorikat a gyerekkorotokból, illetve osszátok meg a véleményeteket is. Ha tetszett a videó, akkor fejeld meg a like gombot a csengővel együtt, és iratkozz fel, ha nagyon menőnek érzed magad. Discord szerveremhez link a leírásban, további kellemes estét!